Bele kell egy ilyenbe rakni. Az nem megy bele. Próbálgasd. Ez az. Olyankor egy fél órát aludt összesen, és szerintem el fog aludni. És na? Vettél tejet, Tamás? Azt nem. Majd hozunk. Jó. Na gyerünk gyorsan. Jó, de várjál, ha gyorsabban nem tudom belenyomni. Ez meg is üres. Kis csúsz. Bele kell nyomni. Megkérdétek, hogyha leteszed, akkor az édesítetlen teával, jó? Van gyümölcs tea, csak megörül bele egy picit, ha lefektetlen. Igyekezz már, töki. Jó, siettek, már csak egy van. Te 8 ízét rakták ki, vagy sőt többet, jó nem? Hát szerintem haza. 1, 2, 3, 4, 5 már itt van. De nem 5 éves vagyok. 6. És akkor jön a 7. Na, gyerekek, légy szíves, gyertek ide. Gyufa kellene. Sok? Így. Nem, csak Hát azért énekelni éneket. Szóval akkor boldog, boldog, boldog születésnapot. Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napod. Gratulálok. Boldog születésnapot, Dalmika! Na és akkor egy fújást kérünk. Puszita, oda. És gondolni Na gyerünk, kell nagyon. valamire, azt tudod. Hát de valami fontosra is Várjunk. igyekezz. Megvan. Fújjad. Hát de közelebbről, bátrabban. Na még hát. Úgy van. Na, Na még egy. na még egy. Ez az. Na hát mi a Szusz Mária van ezzel? Nem lehet elfújni. De gyors, úgy, utcsó. Ez az. Na. Ez a. Gratulálunk, boldog szülinapot. Hát, Ami segít el kell hát fújni. mi történt? Mi van ez a gyertyával? Ne. Ezben az érdekes, hogy mindig megmarad. Na, Újra ég, igaz? na, most Sokat aztán lehet sikerült. kívánni. Igen. Oké. És elfújta. Szuper. Gratulálunk. Jól van. Hány éves vagy, Töki? Akkor jó icakát. No! És maga? Ez a Maga hány többet? éves? Jól vagy? Jaj, balhé van. És a Na boldog marcipán szülinapot még egyszer. Most... Jancsika. Da, Jancsika. Ja.